Szia! Köszöntelek ismét a The Healness oldalán. Viktória vagyok, köszönöm, hogy itt vagy. Nagyon-nagyon boldog új évet szeretnék kívánni neked. Remélem, hogy lesz elég erőd, energiád, hogy elérd az összes célodat, amit szeretnél, hogy nyitott szemmel tudsz járni, és meg fogod látni az összes lehetőséget, amit az univerzum neked biztosít, illetve egy nyitott, elfogadó szívet kívánok neked, hogy önmagad is el tud fogadni, szeresd önmagad, illetve hát embertársaidat. Úgyhogy minden jót kívánok, erőt, egészséget, és minden, amire szükséged van. Ez a videó azt a célt szolgálja, hogy elmagyarázzam, miért választottam a Spirituális Life Coach címet. Na most a spirituális szó hallatán szerintem sokan már a falnak mennek, mert minden csapból ez folyik, de remélem, hogy meghallgatsz, és igazából értelmet nyer az, hogy én miért ezzel a címmel dolgozom. Tehát igazából a spiritualitás számomra egy sokkal tágabb fogalom, mint az ezotéria, sokan csak az ezotériát veszik bele. Számomra ez igazából az, hogy mi hogy élünk, tehát a maga a lét, egy ember, hogyan működik az életében, amiben beletartozik az identitása, ki ő, az értékrendszere, a hitrendszere, és nagyon sok minden. Igazából ezek a dolgok segítenek abban, hogy navigáljunk az életben, hogy döntést hozzunk, hogy céljaink legyenek, hogy párkapcsolataink legyenek, partnerkapcsolataink legyenek. Na most a gyermekkorunk során ugye a szüleinket másoljuk le, és őtőlük veszünk el, illetve integrálunk nagyon sok dolgot. Később ugye ez a környezet, az emberek, akikkel találkozunk, ez egyre nagyobb számú lesz, és sokkal több mindenkitől tudunk ellopni dolgokat, integrálni dolgokat, és gyerekkorunkban nem igazán tudjuk, hogy ezek, amiket saját magunkba integrálunk, ezek jók számunkra, ezt keresi a lelkünk esetleg, tehát nincs meg bennünk ez az ítélkező képesség, és hát ez könnyen eltávolíthat minket a spirituális eszenciánktól. A spirituális life coaching az arról szól, hogy visszatérjünk önmagunkhoz, újra felfedezzük ezt a spirituális eszenciát, illetve azt, hogy hogyan változott át mondjuk az évek során, és ezt mindazáltal, hogy megállunk és megkérdezzük önmagunktól, hogy kik vagyunk mi ma, ki vagyok én, milyen értékeket képviselek, ezek az értékek az identitásommal együtt tudnak-e működni, és ugyanígy ugye a hitrendszer, tehát miben hiszek, vannak-e esetleg limitáló hitek, amiket élek, amik megakadályoznak, hogy elérjek bizonyos dolgokat. És igazából, hogyha ezeket a dolgokat feltárjuk és újraépítjük, megállapítjuk, hogy mennyit változtunk és mennyit fogunk még változni, akkor sokkal autentikusabb életet tudunk élni, és olyan döntéseket tudunk hozni, amik segítenek minket, illetve felelősséget tudunk vállalni a saját döntéseinkért, hiszen az, hogy milyen szituációban vagyunk, minimum 50%-ban tőlünk függ. Tehát a spirituális life coaching az mindenképpen ebben segít, mert hát ugye manapság ebben a gyorsan változó világban ugye nem fogjuk fel igazából, hogy mi történik, nincs időnk megállni, és azt se fogjuk fel, hogy úristen, én már ennyit változtam, és ezáltal azt sem tudjuk elgondolni, hogy mennyit fogunk még változni, mit tudom én, 1 év múlva, 5 év múlva, 10 év múlva. Tehát amikor célokat tűzünk ki, azt is figyelembe kell venni, hogy amikor elértem a célom, ez a folyamat engem meg fog már változtatni, tehát ez a cél lehet, hogy már nem fog adni egy olyan kielégülést, mint amire vártam a kitűzésénél. Például, hogyha szülő szeretnél lenni, eldöntöd, hogy igen, apuka szeretnék lenni, ott kell minimum 9 hónapot várni, ugye? Tehát ugyanaz az ember leszel, amikor megszületik a baba? Valószínűleg nem. Tehát ezeket a dolgokat tudjuk tisztábbá tenni a spirituális life coachinggal.
Na most a munkámban két eszközt használok, az egyik a karmikus asztrológia, a másik pedig a pszichológia. Miért? Azért, mert meg akartam ismerni mindenképpen a lelkünk működésének minden aspektusát, és különböző nézőpontokból akartam ezt vizsgálni. A karmikus asztrológia az egy ezoterikus ágazat, ami azoknak az embereknek szól, akik ebben tudnak hinni. És ugye itt van a pszichológia, ami inkább egy tudománybázisú dolog, kutatásokkal, eredményekkel és a többi, az pedig főleg azoknak az embereknek való, akik racionálisabbak és jobban tudnak hinni esetleg a kutatási eredményeknek. Azt azért elmondhatom, hogy nagyon érdekes ezt a kettőt együtt tanulni, mert igazából ugyanazokat a kérdéseket találjuk egy ember életében, amivel esetleg foglalkozni kéne. És a karmikus asztrológia az nagyon jó meg tudja mutatni azt a spirituális eszenciát, amivel ugye eljöttünk, aminek valamilyen szinten transformálódnia és fejlődnie kellene a tapasztalatok alapján ugye ebben az inkarnációban. A pszichológia az már tud adni különböző eszközöket arra, hogy a bizonyos kérdéseken dolgozzunk, de én úgy látom, hogy inkább a coaching, ami napi szinten tud neked olyan eszközöket adni, hogy együtt tudjál érni az árnyoladaddal, hogy együtt, és el tudjad fogadni ugye később, hogy együtt tudjál érni a sérülésekkel, lelki sérülésekre gondolok, és ezeket is el tudjad fogadni, és idővel akár aranyát tudjad ezeket változtatni. Tehát igazából erre a háromra támaszkodva úgy érzem, hogy egy nagyon biztos alapot tudok nyújtani a klienseimnek. Annyit szerettem volna még elmondani ezzel kapcsolatban, hogy ugye a szülőségre specializálódtam, pároknak, illetve olyan egyéneknek segítek, akik szeretnének szülők lenni, vagy már esetleg úton van a baba, és igazából a Parentness program kidolgozásával az volt a célom, hogy megismerjük önmagunkat, megismerjük a sérüléseinket, lelki sérüléseinket és az árnyoldalunkat, hogy ezek ne autopilóta módon irányítsanak minket, irányítsák azt, hogy hogyan szeretnénk felnevelni a gyermekünket. Ez nagyon felszabadító igazából, mert igazán úgy érezhetjük, hogy fogjuk a gyeplőt, és mi vagyunk, ugye, hogyha már az autopilótát említettem, akkor mi vagyunk a vezetők, mi vagyunk az életünk vezetői, és a gyermeket is felszabadítja, hiszen nem kell a mi lelkisérüléseinket hordoznia, vagy meggyógyítania, hiszen nem ez a feladata, neki is van egy célja, ő is inkarnálódott valamilyen okból fogva, illetve nem kell a mi árnyoldalunkkal kapcsolatot teremteinél, mert nem igazán tudja kezelni egy gyermek. Tehát ez egy sokkal egészségesebb szülő-gyermek viszonyt tud létrehozni. És ez minél jobb, hogyha minél hamarabb elkezdjük, még mielőtt van gyermekünk. Persze gyermeknevelés során is nagyon sokat segít, hogyha belemész egy ilyen önfejlesztési folyamatba. Úgyhogy ezt szerettem volna elmondani, remélem, hogy ez valamilyen szinten számodra egy magyarázat volt, és olyan, ami értelmet nyert. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, hogy meghallgattál. Hogyha bármilyen kérdésed van esetleg, vagy érdekel a program, a coaching, bármilyen életterületen, akkor tudsz a különböző platformokon időpontot foglalni, illetve kérdésedet felteheted telefonon, vagy e-mailben, privát üzenetben. Köszönöm szépen, és legyen szép napod! Szia! Hey, how are you? Very happy new year! This is Victoria from The Healness with another video.
For this 2026, I wish you a lot of strength and energy to be able to achieve your goals, open eyes to be able to see all the opportunities that the universe can offer you, and the loving heart to be able to accept your people, to love them, to love yourself. This is very important, and accept yourself. And I hope love will lead you on your path. So the aim of this video is to explain you why I have chosen a spiritual life coach professional title. I think many of you are already a little bit fed up with all this spiritual stuff and bullshit that we can see on social media, but I hope you will stay and hear me out, and my explanation will make sense. So basically, spirituality, it's much larger for me than esotericism. It's a way of being for a human. So actually, it includes identity, it includes belief system, it includes values, needs, and of course, purpose. During our infancy, we are integrating many aspects of the personalities of our parents, and of course by the time our environment is expanding and we are going to have more and more people to connect with and more examples, and we are going to pick many things in order to build our identity. So basically it can get us far from our spiritual essence, because when we are a child, we cannot really decide what is good for us. We don't have the good judgment for that, right? So actually it can cause some interference in our adulthood, and also the fact that we are living in a fast-paced environment or world. Everything is changing very quickly. Technology, space where we live, and everything, and we are changing too. So actually it's very hard to consider this process of change that we go through during our lifetime. We don't really have time to stop and ask ourselves that, okay, today 8th of January 2026, who I am, what are my needs, what do I believe in, what beliefs are serving me or not. When we have to take a decision, it is very difficult to consider that we are going to change. To give you an example, when you decide that you would like to be a parent, being a parent is going to take at least 9 months, right? So you are not going to be the same person in 9 months, in 1 year, and in 5 months, 5 years, sorry. So actually it's very difficult to consider this and take the best decision for ourselves. So spiritual life coaching can help you in any field of life, because it works with rediscovering yourself, rediscovering the path that you have taken, how it changed you. We are going to rebuild your belief system and your value system, so are going to be aware of your needs, and you are going to be able to set goals, because your purpose is going to be much clearer for you. Also because your spiritual essence need to evolve, so all this change that you went through have to be considered, right? So in this case, spiritual life coaching is not going to solve your problems, but it's going to bring you in a state where you will be able to see solutions easier. You are going to be able to live a more authentic and truthful life, and being peaceful, being in peace with yourself, and being responsible for self, right? Because you are going to know yourself much better.
In my work, I work with karmic astrology and I work with psychology, because when I started to study these two, I really wanted to know how the soul functions and how human beings function. And it's very interesting because both of them point out the same questions we should treat in this lifetime. So karmic astrology can also show me your spiritual essence that you were born with, which is, and also the purpose of your soul, for example. But psychology can give us already some tools to be able to work with these questions. But it is coaching which can give you daily tools that can help you to first of all to live with your wounds, live with your shadow, get to know how your shadow works, and also accepting these two aspects of your life, and later transforming them into something very precious for you. So these three astrology, life coaching and psychology gives me a very solid base in order to help you thriving, right? What I wanted to tell you that I'm specialized in parenting, because I think this is the most important role that we can take on during our lifetime. So preparing for conscious parenting is very important. That means that I'm proposing a parentness program that helps you to rediscover yourself before having a child, grow before educate. So know your wounds, know your shadows, how they work, live with them, accept them, and see how it can influence your parenting style, right? So actually we are going to move from autopilot mode from responsible pilot mode. And it is going to be very liberating for you, because now you can handle consciously all the situations, and it's very liberating for your future child, because they don't have to carry your wounds, they don't have to heal your wounds. This is not a task for a child, right? And they have all their purpose. So yeah, this is how I see. And also they don't have to deal with your shadow, they don't have to have a relationship with your shadow, but your true self. And it's going to be a much more conscious parent-child relationship. This is how I help my client, and I hope this explanation made sense for you. If you have any questions or you are interested in coaching, please feel free to email me or call me. And also you can book your first appointment on platforms that you can see in the bio or on the website. So thank you for your attention. I'm coming back soon with more videos, and have a very good day. Thank you, bye bye. Bonjour, bonjour, comment ça va? C'est Victoria de Illness. Je te souhaite une très bonne année. J'espère que tu vas avoir assez de force et d'énergie pour pouvoir atteindre tes objectifs. J'espère que tu vas avoir des yeux très ouverts pour voir toutes les opportunités que l'univers peut t'offrir. Et puis je te souhaite un cœur ouvert et aimant qui peut accepter les gens qui te sont importants. Accepter toi-même, aimer toi-même, c'est le plus important. Donc voilà. En fait, le but de cette vidéo aujourd'hui, c'est de t'expliquer pourquoi j'ai choisi le coach de vie spirituel comme titre professionnel. Donc j'imagine que déjà pas mal de gens lèvent les yeux en entendant spiritualité, parce que c'est un peu partout aujourd'hui, mais j'espère que tu vas rester et tu vas m'écouter un tout petit peu, ça va pas être long.
Donc en fait, pour moi, la spiritualité, c'est un sujet beaucoup plus vaste que l'ésotérisme. En fait, dans la vie d'une personne, la spiritualité, c'est sa façon d'être. Donc comment il se comporte dans sa vie, comment il prend ses décisions, son identité. Son système de croyances, ses valeurs, etc., etc. Donc, en fait, pendant notre enfance, nous intégrons les aspects de personnalité de nos parents. Ils sont nos héros et héroïnes. Et en fait, après, bien sûr, notre environnement change, ça grandit, nous allons rencontrer pas mal de personnes et on va avoir d'autres exemples aussi pour pouvoir construire notre identité. Donc, pendant l'enfance, nous n'avons pas le jugement pour pouvoir décider qui est bon pour nous ou non, ou qui résonne bien avec notre âme ou non. Donc on intègre pas mal de choses. Donc déjà, ça peut nous éloigner de notre essence spirituelle. Cette essence spirituelle, ça doit se transformer, ça doit se développer, bien évidemment. Donc l'intégration, ça va nous aider aussi. L'autre problème, c'est qu'aujourd'hui, la vie change, notre environnement change tellement vite que déjà, on n'a pas le temps de s'arrêter et déjà faire le point, ok, qui je suis aujourd'hui, quels sont mes besoins, quelles sont mes valeurs, qu'est-ce qui m'est important, en quoi je crois par rapport à moi-même et par rapport à la vie et au monde qui m'entoure. Et puis, par rapport à ça, nous n'arrivons pas à considérer que nous avons beaucoup changé, comment nous avons changé et à quel point nous allons changer. Parce que quand on prend une décision, quand par exemple tu décides que tu veux devenir un parent, ça va prendre au moins je sais pas, 9 mois, 1 an. Donc dans 1 an, tu vas pas être la même personne qu'au moment que tu as décidé que tu voudrais devenir un parent. Donc ce sont les choses vraiment à considérer quand tu es adulte et tu es dans une situation difficile, tu dois faire des choix, tu es dans une relation qui fonctionne pas vraiment comme tu souhaiterais. Et en fait, le coaching spirituel, ça va t'aider te découvrir. En fait, faire le tri par rapport à ton identité, faire le tri par rapport à tes valeurs, tes besoins et surtout tes croyances. Parce que voilà, il y a quand même des croyances limitantes, n'est-ce pas, qui peut quand même saboter tes projets, etc., etc. Donc, avec un coaching spirituel, en se reconstruisant, en se redécouvrant, tu vas pouvoir naviguer dans la vie d'une façon beaucoup plus authentique. Et en fait, ça va t'aider aussi de prendre la responsabilité pour ta vie, parce que ça aussi, c'est très important. Et le coaching spirituel, ça va t'aider en fait sur n'importe quel domaine de la vie et en fait, c'est toi-même qui va résoudre tes propres questions. Donc voilà. Par rapport à tout ça, je voulais dire que je travaille avec l'astrologie karmique, comme tu sais, et puis la psychologie. Donc en fait, quand j'ai commencé à étudier les deux, je voulais vraiment connaître comment l'âme fonctionne, comment l'humain fonctionne, et des approches différentes. Donc c'était très important pour moi, et puis pour pouvoir aider les gens qui sont plus croyantes en
astrologie, et puis les gens aussi qui sont plus basés sur la science, sur la psychologie, etc. Donc l'astrologie, son avantage, c'est que je peux voir déjà l'essence spirituelle, éventuellement les objectifs de ton âme. Et puis la psychologie, l'avantage que ça donne déjà des outils pour pouvoir travailler avec les questions qui prend surface. Donc, mais par contre, c'est le coaching, pour moi en tout cas, qui peut t'aider au quotidien pour travailler, vivre avec tes blessures, avec ton ombre, c'est l'accepter. Et puis après, en fait, surtout les blessures émotionnelles, on peut les transformer en quelque chose de très précieux qui peut nous servir. Donc c'est pour ça je pense que les trois peuvent me donner quand même des outils qui peuvent vraiment aider mes clients. Ce que je souhaite dire, que je me suis spécialisée dans la parentalité parce que moi aussi je suis parent, comme tu sais, et pour moi c'est une responsabilité super importante. Je pense que il n'y a pas plus grande responsabilité dans la vie que élever un petit homme, et c'est très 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 important de se connaître avant, grandir avant d'éduquer. Donc si tu commences un travail de développement personnel avant d'avoir un enfant, ou je sais pas, quand tu es déjà enceinte, ou vous attendez déjà un bébé, ça va beaucoup t'aider de gérer les situations, parce que c'est très difficile d'être un parent consciemment. Donc tu pourras gérer les situations beaucoup plus consciemment, parce que tu vas te connaître, tu vas connaître tes blessures, comment ces blessures influencent ton fonctionnement, comment ton ombre fonctionne aussi, et comment il peut influencer la parentalité. Et en travaillant sur ces questions, en fait, ça va te libérer. Donc, en fait, c'est toi qui vas prendre en charge tout ce que tu imagines. Et puis, ça va libérer aussi l'enfant, parce qu'il ne va pas devoir porter tes blessures ou les guérir. Et puis, il ne va pas devoir avoir une relation avec ton ombre, parce que c'est pas du tout une tâche pour un enfant. Et puis lui aussi, il est venu pour quelque chose, il a sa propre essence spirituelle et ses objectifs dans la vie. Donc on accompagne les enfants. Je pense que c'est un travail super important à faire sur soi-même avant de devenir parent. Donc si le programme t'intéresse, il y aura des workshops, et puis il y a un ouvrage aussi. Le programme s'appelle Parentness, mais je vais le présenter bientôt. Et si tu es intéressé du coaching spirituel, n'hésite pas à me contacter sur le site internet ou sur les réseaux sociaux. Je suis à ta disposition. Et j'espère que cette vidéo t'a donné des réponses, et ça t'a expliqué mon titre professionnel. Merci de m'avoir écouté, et on va se voir très bientôt. Bonne journée. Au revoir.